Bocsánat, uram. Ismerjük egymást? Jaj, az most teljesen mellékes. Hoztál? Mit is? Jaj, hát tudod. Nem én. Jaj, látom az orrod hegyén, hogy hoztál, csak eszed magad. A tündére keresztanyáron mégis mit? Nagyon jól csinálod. De most már ide adhatod. Majd kifúrja az oldalamat a kíváncsiság. Nézze, uram. Igen? Nincs nálam semmi, amit odaadhatnék önnek. Lehetséges, hogy te tényleg nem hoztál egy ilyen ekkorka, icipicikét sem? Jaj, nekem. Te üres kézzel jöttél. Uram, kérem, ne sírjon. Ez végtelenül kellemetlen számomra. És üres kézzel érkezni, az nem volt kellemetlen. Mégis minek kellett volna a kezemben lennie? Legalább ne tégy úgy, mintha nem tudnád. Király vagyok. Mindenki tudja rólam, hogy mi az, ami elengedhetetlenül szükséges a jó kedvemhez. Ön király, uram? Na, ne tégy úgy, mintha el sem tudnád. És most tűnj a szemem elől, ne is lássalak. Maga nekem akár király, akár sem nem parancsol. De ilyen is egy parancsolok. Nem. De. Nem. De. Nem. De. De nem. De. De nem. Az mi az? Ó, micsoda meglepetés! Margarin. Ahogy az a dobozárics fel van tüntetve. Nem tudok olvasni. Szép kis király, mondhatom. Bátorkodom megjegyezni, ha még nem is rejtelisztem. Mégis miféle uralkodó felsége? A legnagyobb természetes. Mindjárt gondoltam. Ugye? De kik fölött uralkodik? Hát a népem fölött, ugye már? És milyen népről van szó egészen pontosan? Hát az alattvalóimról. De kik az alattvalói, uram? Akarom mondani. Felség. Hát ez ilyen a népem, vagy hát mondd, te most kötözködsz meg? Nem akarok vitatkozni önnel, felség, de szerintem egy király attól király... Ó, micsoda meglepetés! hogy bölcsen és igazságosan uralkodik a népe felett. Szerintem meg egy király attól király, mert az apja azt mondta neki, hogy az. És ha valaki királlyal találkozik, annak kutya kötelessége valami meglepetéssel szolgálni az uralkodónak, vagy bármi aprócska, kibontható kis meglepetéssel a kedvében járni. Mégis miért kéne? Csak! Melyre figyelj, te jöttmet? Bemutatkozni képtelen, ajándékot önszántából nem adó kis. Tündér. Hogy mondod? Tündér vagyok. Nem úgy festesz. A felséget hány tündérrel találkozott? Az most mellékes. Te nem úgy festesz. Szóval egyesen. Ég önnel, felség. Jó, hogy lásd, hogy milyen jó kedvemben találtál. Megengedélyezem, hogy különféle ajándékokat, igazi meglepetéseket varázsolj felséges személyemnek. A meglepetéseket, ha csak nincs valami ünnep, ki kell érdemelni. Lányfány, egy királynak? Egy királynak jár az ajándék? Na, tessék, varázsolj valamit, tessék! Ez nem így működik, kedves... Hogy is hívják felségedet? Bódog. Kedves Bódog. És mert véleményem szerint ön úgy király, ahogy én hétfejű sárkány, ezentúl tegezni fogom. Éppen egy Bódog. Kívánunk, hogy találd meg az alattvalóidat. Ez példátlan, ez felségsértés, ez gyalázat! Ne félj, ha megtalálom az alattvalóidat,
alattvalóimat megkerestetlek, és... Állj meg egy pillanatra, még nem is árultad el a nevedet. Szomorilla. Megállj, Szomorilla! Megkerestetlek, a szívem elé hurcoltatlak, és börtönbe zárattatlak. Na majd akkor majd bánni fogod ezt a verset. Könyörögni fogsz nekem, hogy varázsolhass. Már ha egyáltalán te tudsz varázsolni, mert szerintem te nem tudsz. Te egyáltalán nem tudsz varázsolni. De igenis, hogy tudok. Akkor bizonyítsd meg. Nem. Mert nem tudsz. És nem is nézel ki úgy, mint egy tündér. Na jó, még sosem láttam tündért, de azt tudom, mert azt mindenki tudja, hogy a tündérek szépek. Te meg... legfeljebb csak baszorkánytanonsznak mennél. És kedves sem vagy. Nem vagy szép, nem vagy kedves, nem vagy tündér. Csak egy kis Szomorilla. Megérdemelted. Boldog? Tudom, hogy nem vagyok túl kedves. És szoktam tükörbe nézni. Azt is tudom, hogy nem vagyok szép. És abban is igazad van, hogy én egyáltalán nem tudok varázsolni. Egy valamiben viszont tévedsz. Én tényleg tündér vagyok. Hogy is van ez? Hát, hogy lehetsz tündér, hogyha nincs benne semmi tündéres? Papírom van róla. Diplomám. Én csak nem tudok varázsolni. Próbáltam már sokféleképpen. Ülve, állva, fekve, behunyt szemmel, még varázspálcával is. De egyszerűen nem tudok varázsolni. Nyugodj meg, hát a bűvészeknek sem megy, hát csak úgy csinálnak, mintha. Azért ez nagyon érdekes, hogy találkoztunk. Egy király alattvalók nélkül. És egy tündér varázstudomány nélkül. Hát, tényleg érdekes. Figyelj, amit így az előbb a kedvességedről, meg hát így a külsődről mondtam, tudod, hogy... Felejtsük el! Gyere! Meg kell keresned az alattvalóidat, továbbá reggelig nekem. Minden kajámat befaltam. Nem, hát marad még egy kifli végig a kosaratba. Azt valahol itt lesz. Kifli? Tudod, mit tennék most legszívesebben? Mit? Füstölt mozzarellát. Kár, hogy nem tudok varázsolni. Mi az a mozzarella? A mozzarella? Az egy olasz sajtféle. Fantasztikusan finom. Imádom. Vékonyra vágott mozzarella, megszorva egy kis rukkolával, rátéve mindez pirítósra, ezt enném parit-karikával. Más vágyam nincs, csak ennyi, mindezt helyben megenni, mert az íz elvarázsol, csak én nem tudok varázsolni. Utána pedig desszertnek egy kis tiramisu. Babapiskóta friss kávéval, lágy mascarpónéval megkedve, kakaóborral jól megszólva. Ez én vágyam, egy újabb terve, más nem is kell, csak ennyi finom desszertet enni, mert az íz elvarázsol, csak én nem tudok varázsolni. Hát ez már csak nekem volt elég, bocs. De! Mi van a dobozaidban? Apámtól korona. Anyámtól medve.
Egy régi óra, ez a nagyapámtól. Egy pöttyös labda, hogy testemet edzve, duzzadjak majd az izomláztól. Néniként, hát egy fogmosószert. Bácsikámtól egy mosdókendő, toll és papír. Ezekkel sajnos hiába tudom, hogy mi a teendő. Egy színes kréta. Úgy gyerdezzék. Egy régi könyv, sajnos nincs benne kép. Egy doboz, ami nem nyitható. Meglepetések, csodások. Csodások? Ugye? És mit cipelsz a bőröndödben? Semmit. Viccelsz? Nem, egyszerűen csak hozzám tartozik. Ez az egyetlen dolog, amit apám nekem adott a koronán kívül, mielőtt megparancsolta volna, hogy induljak vándorútra. Régi vacak. Apám is úgy örökölte. Aztán persze majd nekem is örökül kell hagynom a fiamra, aki örökül hagyja majd az unokámra, örökül hagyja a dédunokámra, az ikunokámra, aki a szép unokámra, és így tovább. De minek örökül hagyni valamit, aminek semmi haszna? Ha legalább az ajándékaidat ebben tartanád. Nem! Az ajándékok helye az a dobozokban van. Ajándékokat azért kap az ember, hogy használja őket. Nem! Ajándékokat azért kap az ember, hogy örüljön és meglepődjön. Ez igaz. Na, ugye? Ugyanakkor meglepődni csak egyetlen egyszer lehet, úgyhogy... Nem! Te hiszen már tudod, mi van ezekben a dobozokban. De ha tudom, el akarom felejteni. De nem tudod, mert nem lehet. De igenis, hogy lehet. De nem. De. De nem. De. De nem. De. Nem. De. De. És mindig kettővel több de. A margaritás dobozban láthattam a pöttyös labdát. Nem, mert az itt van a csíkos dobozban. Na ugye, hogy nem lehet elfelejteni. Na gyere, pakoljuk ki a dobozokból. Nem, az ajándékok a dobozokban maradnak. Meglepetéseknek. Punktum. Rendben. Csak egy ötlet volt. Azt legalább megengeded, hogy belepukkan csak a bőrödödbe. Tőle. Ó, bár csak ki tudnám nyitni. Ó, ez így nyílik? Nem tudtam. Hát, réginek régi, de nem csúnya. Sőt, Ez tök üres. Boldog! Találtam egy levelet! Ó, micsoda meglepetés! De, mi van ráírva? Ja persze, mert te nem tudsz olvasni. Boldognak. Ó, micsoda meglepetés! Olvasd. Drága fiam, Boldog. Az apám levele, az apám írt. Folytasd. Amikor ezeket a sorokat olvasod, mert mostanára bizonyára megtanultál olvasni, már nyilván hosszú utat tettél meg, bizonyára tele vagy kérdés. Ó, meghiszem azt. Például- Például kíváncsi lennék, hogy meddig kell még vándorolnom, meg hát hol van a birodalmam, meg miért kell cipelnem magammal ezt a régi kopott bőröndöt. Például, hogy meddig kell még vándorolnod, hol van a birodalmad, és meddig kell még magaddal cipelned ezt a régi kopott bőröndöt. Hogyan? Kapaszkodj meg, Boldog! Ez a bőrönd a te birodalmad. Micsoda? Csak rajtad múlik, mi lesz belőle. Virágzó királyság, vagy értéktelen kacat. Ez valami vicc. Kívánom, hogy a legtöbbet hozd ki belőle, ahogy tettem ezt annak idején én is. Ahogy tette ezt a nagyapád, a dédapád, az ükapád. Öreg, szerető szüléd, ott már. Legtöbbet, mégis mi a csodát lehet kihozni egy tök üres, ócska, ronda, dögnehéz bőröndből? Nem érdekel. Ó, micsoda meglepetés, még egy levél. Olvasd. Boldog, ez ugyanaz a levél. Ugyanazt mondtam, hogy nem érdekel.
el neked, hogy nem érdekel. Úgy látszik, ez a bőrönd összerakja azt, amit én széttépek. Ó! Hát, ha nem csak a levelet! Na most figyelj! Boldog! Megörültél! Figyelj! Tadám! Boldog! Lásd be, hogy kis hitű voltál! Boldog! És tulajdonképpen én is, ez mégiscsak egy csodálatos, egy varázslatos, egy igazi bőrönt birodalom! Boldog! Mi az? Ne. Jaj, jaj, ne! Jaj, ne! Gyerünk! Jaj, ne! Medve! Ne haragudj, medve! Ezt a medvét anyukámtól kaptam ajándékba. Én nem tudtam, hogy ez lesz, azt hittem, hogy majd őt is összerakja, ugyanúgy, mint azt a levelet. Honnan is tudhattam volna, hogy működik ez a ronda ócska bőrön. Te meg miért nem csináltál valamit? Mi? Csak itt ültél végig, és csak néztél ki szinte a fejedből, nem csináltál semmit. Ó, micsoda meglepetés, újra épp a medvém. Jaj, hát ez remek. Ide hallgass, Szomorilla! Megteszlek a birodalmam királynőjének. Igazán? Igen, alkalmas vagy feleségnek. Jó, hát a külsődben még vannak problémáim. De ha majd egy kicsit jobban odafigyelsz magadra, hát kimondottan csinos leszel. Tessék! Jó, hát így is megfelelsz. Gyere hozzá! És én boldog leszek mellett. Mert te majd főzöl rám, meg megvarrod, ami elszakadt, meg mosol rám. És az én boldogságommal mi lesz? Gondolom, te is boldog leszel mellettem. Boldog né, hogy pontos legyek. Azt te csak hiszed! Öntelt hólyag! Királyok szégyene! Sértegetsz. Na ez még a hibád, hogy nem vagy elég kedves, pedig az imént óriási megtiszteltetésben részesítetted. Valóban te, alattvalótlan! Még annál is nagyobb. Ekkora kegyi, még nem ért hozzád hasonló tündért, pláne olyat, akivel semmi, de semmi tündéres nincs. Te meg, olvasni nem tudsz! Ó, a bőröndöm is több mutatványra képes, mint te. Na nekem ebből elegem van! Megyek! És addig ne is lássalak, amíg igazi úriember, valódi uralkodó nem lesz belőled. Menj csak! És addig ne is álmodj arról, addig, hogy a színem elé kerülhetsz. Addig nem lesz belőled igazi tündér. Amíg képtelen vagy egy kis kedvességre. Amíg semmi igyekezetet nem mutatsz az iránt, hogy egy kicsit is csinosabb legyél. Ne kerülj a szemem elé! Még hogy igazi tündér. Még hogy igazi uralkodó. Meg kedvesebb. Persze, írni meg olvasni. Csinosság. Rendet tartani a birodalmam. Hogy is nem? Ugyanakkor Ha úgy vesszük, írni, olvasni sosem árt. lehet még kedvesebb másokhoz. Egy kicsit. Egy próbát megér. Holnap. De ki a csuda fog engem megtanítani, írni meg olvasni? Talán te csodálatos bőrönbirodalom. Na most segíts, ha tudsz. Jöjj!
Te, hol vagyunk? Mit tudom én? Hogy kerültünk ide? Fogalmam sincs. Mit csináljuk? Hát, gondolkozzunk. Jó. Halogatni! Félbehagyi! Jé, nem hiszek a szememnek. A kis felség. Ho, na hát, boldog, hogy igyek, Hát így, mit keresnek a bőröndön? Én is éppen ezt akartam kérdezni felségettől. Aj, mindegy is. Meg kell tanítanotok engem írni és olvasni. Jó. Rendben. Na, hát akkor talán lássunk is hozzá, ne? Persze. Hogyne. Na, meg tudtok tanítani engem írni és olvasni, vagy sem? Jó, azt nem. Én olyat még sosem csináltam. Én ismerem az emetűt. A nagy az olyan, mint egy műanyag zsebkésű, néz így. A kicsi az meg olyan, mint egy egérke oldalról, vagy alulról, vagy fölülről. Jó, és a többi? A többit nem tudom. Akkor szerezzetek egy tanárt nekem valahonnan. Ég alól, föld alól, mit bánok én? Legyen kedves. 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 Lehetőleg legyen csinos. Csinos. Lehetőleg. És legyen itt minél előbb. Előbb. Minél. Na! Megparancsolok! Jó. Akkor. Nos. Király! Vándor király. Keres! És reméli, hogy talál. Valaki, aki ír, olvas, És ezt tanította már. legyen kedves, csinos Személy. Érkezzen meg sietve! Nem értek pénz, meglepetés lesz majd az Jutalma. Ja! Király! Vándor király. Keres És reméli, hogy talál valaki, aki ír, olvas, és ezt tanította már. Legyen kedves, csinos személy. Érkezzen meg sietve! Nem értek pénz, meglepetés lesz majd az ő jutalma. Írni, olvasni nem tudó vándor király. Érdekes. Ismerek ilyet, mint a rossz pénzt. Csinos szemét keres. Érdekes, meg kedveset is. Nem érdekes. Ez egy remek alkalom lenne arra, hogy kicsit kedvesebb legyek másokhoz, és boldognak is segíthetnék, nem mintha megérdemelnék. De én kedves vagyok. Nagyon, nagyon kedves vagyok. Kedves vagyok? Dehogy vagyok kedves. Különben is. Megmondta, hogy addig ne kerüljek a szem elé, amíg igazi tündér nem lesz belőlem. Ugyanakkor nekem egy kezdő király nem parancsol. Ha akarok, igenis a szem elé kerülök. Legfeljebb nem fogja tudni, hogy én vagyok. Rám sem fog ismerni. Olyan kedves leszek. Kedves! Kedves boldog! Kedves boldog! Szép napot! Kedves... Mindnyájuknak! Itt keresek írás-olvasás tanárt? Igen. Ó, nevem Gráfia! Ön bizonyára a vándor király! Igen, boldog, kezi csókolom. Az urak pedig a szolgáim, Halogati és Félbehagyi. Ó, részemről az öröm! Akkor javaslom, mindjárt vágjunk is bele. Ismerik az urak az ABC-t? Például a legelső betűjét, az A-t. Hát
Házikót azt én is tudom rajzolni, csak arra még kell rajzolni kérét, amiből száll a füst, előtte áll egy autó, meg mondjuk villanyoszlop, meg szép felhőcske, meg gyönyörű napocska. Mi ez gyönyörű napocska? Hát ez inkább sündisznó. Ez sündisznó? Na majd én rajzolok napocska. Hozzá nem elnyúlni az én napocskámhoz, meg vigyázni. Mit csinálsz, lögdösöd? Hogy egy király az ilyen napocskát rajzol. Na én gyorsan leszélem, ezt ne lássam meg. Életem napocskája, mondjad meg, nem tudod. Miért csinálod ezt veled? Na, kedves gráfia? Ő most nem túl kedves. Se legyen! Itt kedvességgel nem sokra megyek. Most pedig megtanuljuk az ABC-t. Hozz egy egyenes és két körbét, rajzolj kört, egy körbét, félkör a T, és most leszel boldog, O és G, így írod, hogy boldog. Húzok egy egyenest és két görbét. Rajzolok kört. Egy kört, nem egy körtét. Jó, most jön a D, és mindjárt nevetek, mert O és G, jaj, írom a nevemet. Írni, ha tudsz, akkor olvasni könnyű. Társalogj róla, milyen magas röptű. Olvasol verset és szép darabot, meséket, lexikot, képeslapot. Nos, uraim, önök ezennel olvasás és írás tudók lettek. Gratulálok! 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 Kérem a jutalmamat! Hát azt nem mondhatnám, hogy minden tekintetben elégedett lennék önnel, kedves gráfia. Parancsolj! Mert... Kedves boldog! Jó, igaz, ami igaz, írni és olvasni, hát azt megtanultunk. Csak hát nem túl kedvesen. Pedig ez alapfeltétel volt. Igaz? Igaz, fiú? Lehet, hogy nem voltam túl kedves, de a rád bízott feladatot elvégeztem. Tudnak az urak olvasni, vagy sem? Akkor kérem a jutalmamat. Sajnálom, hogy ezt kell mondanom önnek, kedves gráfia. De ön nem érdemli meg. Sajnálom, hogy ezt kell mondanom önnek, kedves boldog, de ön nem igazi úriember. Sosem lesz önből valódi uralkodó. Hol szolgáljuk? Hogy sosem lesz belőlem valódi uralkodó, na majd én megmutatom neki. Neki, meg mindenki másnak. Majd én. Feladok egy apró hirdetést. Kezdő király keres. Hát, tényleg nem volt túl kedves. Mindazonáltal írni és olvasni megtanultunk. Azt a feladatot elvégezte, amiért előtt felfogadta. Járt volna neki a jutalma. Jó, te ezt olvastad már? Nem kölcsönadott. Hát, nem is tudom, idén sem fejeztem be. Én gyorsabban olvasom. Ezt nem hiszem el. Soha többé nem segítek neki semmiben. Boldoguljon egyedül. De jól esne most egy csésze forró tea. Ez hogy lehetséges? Gyömbéres citromos, a kedvencem. Már csak egy napilap hiányzik. Ha nem velem történne, azt hinném, tudok varázsolni. Ó! Kezdő király keres kedves, de igazán kedves, okos és csinos szemét, ki őt megtanítaná, hogyan legyen igazi uralkodó. Tessék már megírni. Igazi uralkodó. Rendben. Kap még egy esélyt.
ember, Bódog, azaz én. Na, ti mire jutottatok? Hát én azon gondolkoztam, hogy B vagy P. B, hát akkor legyen az ország Bali, a város Balatonalmádi, híres ember Bartók Béla. Ezeket most találtad ki! Nem ér, úgyhogy meg is én értem. Szépséges napot az uraknak! Itt keresnek olvasás, írás, oktatás után uralkodói ismeretek oktató, aki Kedves. csinos, Személy. Igen, itt fel is van véve, kedves. szépja, Szépja. itt a szerződése. Szerződés. Sajnos előfordult már, hogy rótul becsaptak. Azóta mindig szerződést kötünk. Alul írod, Oda majd a nevét, legyen szíves. Boldog. Szép név. Kötelezem magam, hogy Szépia kisasszony elvégzett munkájáért egy doboz általa választott meglepetést nyújtok át fizetséggyanánt. Méltányos alásom. Segíts kérni. Parancsoljon. Köszönöm. Boldog. Tessék, Akkor javaslom, mindjárt vágjunk is bele. Miről ismerjük meg a jó uralkodót? Koronája van! Akkor ezt buktuk. Mi? Nem! Van koronám! Olyan bármelyik játékboltban lehet kapni. A jó uralkodót nem a külsejéről ismerjük meg, hanem a viselkedéséről. Akkor ezt buktuk. Figyeljenek! Csöndet és figyelmet kérek, hamarosan Boldog is kiváló uralkodó lesz, a két úr pedig az ő két kiváló szolgája, ezért vagyok itt. Ebédszünetre csak eredményes munka esetén számítsanak. Akkor ezt buktuk. Nem mindig, amire vágyunk, kérdezd meg, hogy vehetek? vehetek? Nem. Nem. Akkor sem várj. Ha igen, Igen, akkor ehetek. nem mindig kapunk ajándékot, nem minden doboz a miénk. A kicsikét is megbecsüljük, nem kérdezzük, hogy van-e még. Tehát van. Jó szívvel adunk, másnak várni, meg más meglepni, annyira jó. Fegyelmezett és figyelmes ember, minden igaz, uralkodó. Fegyelmezett, Figyelmes is. figyelmes is, uralkodó. Uralkodó. Mindent megtanítottam önnek, amit csak tudtam. Kérem a jutalmamat, és már itt sem vagyok. Valóban mindent megtanított nekem, kedves Szépia, hát lássuk. Igen, megérdemli a jutalmat. Hát, adom a legcsíkosabb. Nem ezt inkább adom. Jaj, itt van ez a legkisebb, amilyen picuri. Olyan értékes, úgyhogy legyen inkább ez a legszebb. Nem, várjuk egy picit. Itt van ez a legnagyobb, talán ez lesz önnek való. Vagy itt van ez, a legtitokzatosabb. Nem, legyen inkább mégis a legcsíkosabb. Vagy a legkisebb. Én Jaj. azt szeretném, Boldog, a legtitokzatosabbat. De ezt nem lehet kinyitni. Éppen azért. Értem. Bocsásson meg, segítsen ki, hogy állt a szerződésben az ajándékkal kapcsolatban. Szolgálataimért cserébe Igen. egy általam választott ajándékot nyújt át nekem. Aha! És ezt az ajándékot szeretné? Akkor ezen átnyújtom önnek. Köszönöm szépen a szolgálataikat. Akkor talán elvinném az ajándékomat. Az nincs benne a szerződésben. Csak az, hogy én ezt fogom és átnyújtom önnek. Ez megtörtént. Én átnyújtottam.
Az nincs benne, hogy az átnyújtott ajándékot azt el is lehetne vinni. Hát én most már tudok írni, olvasni. Tudom, hogy viselkedik egy igazi uralkodó. Szomorillának le fog esni az álla, hogyha meglát, az biztos. Boldog! Szomorilla. De semmit nem tanultál tőlem. Semmit. És amíg csak magadra gondolsz, sosem lesz belőled igazi uralkodó. Isten veled, te csaló. Nézzenek oda, aki Szomorilla, és még te mersz engem csalónak nevezni? Te félhantás! Volt képed csinos, kedves személyként jelentkezni hozzám tanárnak, és még te mondtad róla, hogy csaló. Amit átadtam neked, azzal remekül boldogulnál az életben. Már ha élnél vele. Még írni és olvasni is én tanítottalak, te hólyag. De úgy látszik, van, ami nem tanítható. Kérek. Kis hülye. Ez kis hülye. Nem igaz, fiúk? Kis hülye. Ostoba kis műtündék. Nem igaz, félbehagyikám? Ostoba kis műtündék. Teóra, nagyapám ajándéka, ezennel kinevezlek időügyi kancellárnak. Egy régi medve, édesanyám ajándéka, te leszel az udvarom főorvosa. Mosdókendő. Hát, te leszel a tisztaságügyi miniszter. Így. Régi könyv, ezennel megteszlek a Királyi Egyetem rektorának. Egyes lapta. Te leszel a főkirályi főrendsző. Nyithatatlan ajándékdoboz. A te feladatod, hogy emlékeztess mindarra, amit Szomorillától tanultam. Szomorilla! Jó útra tért vándor király, nagyon keresem azt a diplomás tündért, aki pont annyira kedves és pont annyira csinos, amennyire én azt szeretem. Varázstudás hiánya nem akadály. Áruhások kíméljenek, vagy nem. Csak jelentkezzen a megfelelő személy boldog bőrönt birodalmánál hamar. Az egész birodalmamat átnyújtom neki. De nem csak átnyújtom, hanem nála is hagyom örökre. Utóirat, ez most nem becsapás. Tényleg. Csak pontosan szépen fenség, hogy másnak bajon ne essék.
hátat, nyakat, fület, arcot, aztán mulasson más mulattatnál. Kérem, hogy a betűket alaposan jegyezze meg, ajándékozzon, azt mondom, álmodjon és gondolkodjon. Ez egy igazi vállóbirodalom. Valódi vándor király lett. Pont annyira kedves, és pont annyira csinos. Az egész birodalmamat átnyújtom neki. Milyen csodálatos lenne, ha most hirtelen... Hát de hogy kerülsz ide? Én is ezt akartam kérdezni tőled. Érdekes, épp rád gondoltam. Én is éppen rád gondoltam. Ezt a múltkor itt hagytad. Én úgy emlékszem, el akartam vinni. Borítsunk fákat a múltra. Ez a tiéd. A kinyithatatlan? A kinyithatatlan. De nem csak ez, hanem az egész igazi Válet birodalma. Mert nélküled annyit ér, mint egy kinyithatatlan ajándékdoboz. De Bódog, én nem leszek kedvesebb. Tudom. És nem leszek csinosabb sem. Tudom, de te pont annyira vagy kedves, és pont annyira vagy csinos, amennyire én azt szeretem. Kinyílt a kinyithatatlan. Mi van benne? Micsoda meglepetés. Bódog. Bódog. Tudod, mit tennék most legszívesebben? Mit? Tiramiszut. Hát Ezt hogy csináltad? fogalmam sincs. Szomorúra. Te tudsz varázsolni. Tündér vagyok. Konyha tündér. Csak hamar megyünk tovább. Útközben vagyunk, hogy beszélünk. Ó, királynénk remek szakács. Királyunkkal beszélgetünk gyakran. Kell a jó tanács. Mentegélünk. Palotának nem érezzük hiányát. Figyelj velük bárki bátran. Ez egy vándor királyság.
Gyere, Angi! Szeretettel várunk benneteket, most mindjárt felkapcsoljuk a villanyokat, egy kis pogácsára, meg pezsgőre, gyerekpezsgő is van, jó? Hallottam, valaki közben már mondta, hogy éhes, vagy fáradt, úgyhogy most ki lehet pihenni. Ne felejtsd el visszakapcsolni a mobiltelefont.